azt mondja a Géza, hogy egy kis alkoholt tud kölcsönadni neked elsőig, hogyha ez kifogyna. Hát ezt kedves nézők, akárhogy nézem, ez egy egyre jobban melegedő kis Hát tulajdonképpen ez azért, mert mi megbeszéltük, hogy ezt fémpálca. De most mutatok vele egy dolgot, nézd, igen. hogy így meg lehet fogni ezt, meg lehet vakarni, például ezt ide teszed a kezedre, akkor ég a kezed. És itt a szőr, ugye leég a szőr. Na most ezek a dolgok nem preparátok. Véletlenül sem buzdítom a kedves nézőket arra, hogy ezt otthon próbálják ki. Most ezen kívül az még sem, ezt rá lehet így rakni az emberek a nyelvére. De komoly. Milyen íze van? De komoly. Na várjál, de figyeld meg, akkor most bemegy. És kijön égve. Ezt is nagyon kevesen csinálják. Meg is lehet harapni. Nem figyeltél, pedig most neked mutattam. Te neked csinált egy jeges italt azért most, hogy leülj magadat, biztos megőrült örömmel, nem? Most A szavam elállt. A szavam megmutatjuk, elállt. hogy az nem preparát, ez sem ez a lány. Mentőre nem kell. Tulajdonképpen